A sport nem csak hogy divat, de életünk elengedhetetlen részévé kell, hogy váljon. Napjaink egyik újdonsága a Speed Fitness, amely mindenkinek csak hasznára válhat, legyen szó rehabilitációról, fogyásról vagy izomépítésről. A Hannibal Speed Fitnessbe látogatunk el, melyet a stadiontól 2 percre bárki könnyedén megtalálhat. Mai adásunkban a 4-4 Dance-es Illés Dani édesanyját kérdezzük tapasztalatairól, amit már ebben a sportágban szerzett. Miért a Speed Fitnessre, mint sportra esett a választásod? Edzőteremben már ilyen korban nem szívesen járnak a hölgyek, itt pedig családias légkört találtam. Nagyon rövid idő az edzésterv, nem kell órákat edzőterembe járni. Több kilótól szabadultál meg, és neked a célod a szinten tartás volt, vagy még fogyni szerettél volna alakot formálni? Szeretnék még fogyni, az alakot mindenféleképpen szeretném formálni még. Több mint másfél éve jársz, úgy látod, hogy eredményes ez a sportág? Úgy látom, hogy nagyon eredményes, és szeretném tovább folytatni, legalább heti 2 alkalommal. Említette vendégetek, hogy segítséggel folynak az edzések. Mit értünk és kit értünk a segítség alatt? Folyamatos személyedző foglalkozik a vendégekkel az elejétől kezdve a végéig, tehát sosem hagyjuk magára a vendéget. Ez az elejétől kezdve úgy értem, hogy megkapja ugye az italát, a ruha felsegítése, a feladatok mutatása, a gép kezelése, a végén ugye a kényelembe helyezés, az edzés végi pihentető, illetve zsírbontó program, ugye ellátást, tehát párnát a feje alá helyezzük a kedves vendégnek, illetve a végén az italt ugye szintén a személyedző készíti el. Mindenkinek személyre szabott gyakorlatsort állítottok össze. Természetesen, hiszen nincs két egyforma emberi igény, mindenkinek más-más, ugye hol a kezemről, hol a lábamról, innen-onnan, amonnan fogyni, szálkásodni, csak erősíteni, és mindenkinek igény szerint állítjuk össze a személyedző segítségével a feladatokat. Mi az a 3 dolog, amire akkor jó is a Speed Fitness tulajdonképpen? Tehát 3 dolog, ugye a fogyás, az izmosodás, illetve a rehabilitáció, tehát 4 dolog, és a fitten tartás. Ugye nagyon hatékony a fogyásban, nagyon hatékony az izomépítésben, nagyon hatékony abban, hogy fitten tartsa magát az ember, tehát ha már elért célja megvan, akkor azt azért megtartja, illetve, ami nagyon lényeges, az a rehabilitáció.